Sziasztok, én Creeper Games, és itt van mellettem Markus. Sziasztok! Na most átkorozni fogunk, ez itt az első rész. Igen, és erre a helyre spawnoltunk. Ja. Ez meglehetősen jó, és szerintem ide is fogunk költözni. Már van bőröm meg. Szerintem nem rossz. Ja. Vágjunk fát kardra, és akkor... Meg most léptem be. Nem van a cuccod. Biztos behekkelted. Ó, Na, én megcsináltam egy új intrót, ami nem a legjobb. De... hát, jó az. Szóval nem a legjobb, de jó az. Haha. Korrekt. Van ilyen. Nem baj, hát... nem lesz annyira rossz, valószínűleg. Azt még biztos tetszeni fog, szóval olyan nincs senkinek. Hallod. Hallom. De hogy hallod? Jó. Nem hallom. Jó, hagyja, mindegy. Háj. Neked is Igen. semmi. Szerintem sem. Na mindegy, hagyjuk. Jó van beszélgetni, sokan mentek. Roof Forest. Szágó vídeó van. Cow Tipper. A bolú. Na, kész van az első workbench-em. Oké. Achievement. Kell egy vakart, egy sárkány is kapom. Jó, van beveteszem. Van gomba, kiszedem. Szed Csak még mindig nem jöttem rá, hogy ezt mivel kell. gombát, kézzel. Aha. Jó, én karddal ütöm. Akkor is kartál. De nem is kapok semmit. Csak sima gombát, ami rohadtul nem kell nekem. De miért? Mit akarsz belőle kapni? Azt a gomba izét törzs. Ezt nem fogod megkapni, abból gombát fogsz kapni, belőle szétel. Hogy ezt craftolni kell? Kaját? Na, Általában kaját kaptam. Mi? Általában nem kell, de... nem, mindegy, hanem ez a gomba törzs. Arról beszélek most. Gombatkörzset nem lehet kapni, az úgy van, és te nem tudsz vele semmit csinálni. Mindegy, csak most kell egy olyan csantbolt cucc. Mi? Csant. Tudod, mi ez a Nem. csant, nem? Ja. Csant. Na. Kell hozzá egy olyan cucc. Nem stop. Mit akarsz Nem, csinálni? nem Csonttal, hatékonyság. Nem csonkolni, hanem csantolni, de mindegy. Szerintem ezt adjuk. Ezt nem nagyon értem én. Hát ezt vettem észre. Jó. Megjegyeztem. Visszakapom. Na, igen. Most te mit csinálsz? Én most szerekkövet, hogy fejleszek. Fejleszünk. Tetszett. Fejlesztünk, jó. És mit fejlesztesz? Hát, mit akarsz, fejszétság, itt ilyeneket? Mindent. Na, és akkor ide fogunk költözni. Oké. Hát ez itt már nagyon jó hely, de a hegy szerintem. Na, itt van előttünk egy erdő. Ide lesz szerintem, és akkor itt csinálunk egy bányát is bele. Hát, valahogy így gondoltam. Na, Nekem sem egy bánya legyen. Ide a hegyre, ahol fönt lehet spawnolni. de most látod, itt bányáztok tőled balra. Mi? Látod? Látsz szenet egyébként, mert itt A láttam. víz alatt. Ja, Meg nálam van egy halom. akkor jó. De ide fogunk költözni. Szerintem ide le a síkságra. Síkságra akarsz? Vagy nem, vagy csinálni egy ilyen... Mert ez egy... Csinálni egy hogy- olyan házat, ami félig a kőbe, mi ez a hegybe van, és egy, tudod, hogy kerítést tartja. Olyan, mintha a kerítést tartaná, tudod. Ja, csak nincs fizikája már Minecraftnak. Ja, de Körülnézek. kerítést is csinálunk. Most Nagy... díszítésnek. A nagy lebegő Jó, háznak. csinálhatsz. Neked van elképzelésed.
Nem tudom, hogyan szeretnéd, szóval csináld meg te. Csak nézzen ki jól, mondjuk ha nem néz ki jól, akkor is oda költözünk, szóval tök mindegy. Akkor van, nem ilyen rőre Van csinálni. 54 kövem. Ez nagyon jó. Nekem egy. Neked is tudok tudni. Várj, gyere ide, Csináltam költsük. már. Egy kardot csinálj meg nekem. Kő? Nem kell. Nem kell. Jó, ez így. És milyen Mások fából is csinálok. miből szeretnéd építeni a házat? Hát a nyírfa. Az a kedvencem, de egyébként ez szerintem nincs itt. Szóval nézzel balra. Ott egy nyírfa erdő. Ja, jó van. De ne zavarjon. Nincs nyírfa, de ott egy nyírfa erdő. De Van egy ágyra való gyapjú, szóval még szedek, jó? Még vadászok. jó. De el is kezdhetnéd majd építeni a házat. Jó. Majd igen, ahogy mondtad. Lassacskán. Mert kezd sötétedni. És akkor mi van, ha van ágyak? Az. Semmi gond. De egyelőre nincs ágy. Keres hegyi kecskéket. Bárányokat. Most azokat keresem. Most a hegy tetején vagyok, most te neked is örök. Most Nem hegyi bárány kell. hegyi barhogy. Most van egy csomó ilyen dark food fám. Van 2 saplingem már, hát csak 2 kell. Most rárakom a rövid távú. Hoppá. Sapling. Tovább mentem ott. A hegyen át. Tovább ott vannak még tehenek. Itt van láva, és itt a tenger. De ne öld meg az összes tehenet. Ott fönt a hegybe fogunk tenyészteni teheneket. Szerintem Ja, tök- ott a hegyben már nincsen. De a hegyen fogunk. A hegy tetején fogunk tenyészteni teheneket. Szerintem Van tök jó. tojás is. Jó az. Legalább csirkét is fogunk tenyészteni a hegy tetején. Vagy azt a síkságon. Ilyen vegyesen tenyészteni. Egyik a Jó. hegyen, másik a síkságon. Tök jól fog kinézni. Én szerintem. Legalábbis az elképzelésem szerint. Így fölmegyünk ugye a házból a hegyre. És utána, vagy egy bejárat. Akkor hány Bejárat, vagy csapot kijárat. hagyjak? 2 mindig. De inkább ne jöjj meg egyet se. Még megölök egyet, jó? Jó. Mert, hogy én úgy képzelem el, hogy a ház az úgy... Van egy Kereskedés bejárat. felszedem. Van egy Hallod? kijárat. Innen Hús. milyen jól néz ki. Én mondom. Push. Jó. Innen nézem, itt van egy hegy, amit te látsz hegynek, közben az ilyen kis dombféleség. Ott van még egy hegy, meg itt. Ez nagyon menő. Na, most akkor elmondom. Úgy képzelem, hogy a ház, annak van egy kijárata a hegyen, meg egy a síkságon. Azt úgy meg tudod csinálni? Talán. Te elképzelésed. Nem, hát tök mindegy. Egy a síkságra néz, másik meg a hegyre néz. Egy olyan Na egyébként értem, mondjad. jó, és akkor mondjuk az egyik állatfajtát egy hegyen tenyésztük, ott a havasi réteken, a másikat meg itt lent. Na, Basszus. Én most nem is találtam, most van este, és nem is találtam csak egy gyapjút. Vagy egyet, baj, nem baj, nem négyet. Most meg következőnek tényleg kell elépíteni a házat. Nem tudom, miből szeretnéd meg, ne csak egy fából, hanem többből. Jó van, de a nyírfa hol van? Na, látom Ott egy kicsit. bók. Egyébként nem gondolod, hogy most... Én most visszamegyek mondjuk, de... Ne Nem külön így vagy. menjünk. Kéne a másik gombából is egy kicsi. Azt ott láttam pedig. Itt van, jó. Te hol vagy? Ott egy csirke Szedem a a vízben. gombát. Azt ott hagyjuk jó a csirkét, nehogy elszökjön a vízbe. Jó. Ki se tud jönni. Itt van. Én még vágok fát azért. Én meg gombát. Ez elég figyelmes, hogy vágok gombát. Hát vágod most. Minecraft logikat. Segítség, sötét van. Ne borongósan legyen neked. Videóbeállítás. Nekem nem adod. Fényesen van. Nekem is. Az a Ha csír... égre nézel, igen, sötét van, mondjuk ezt csak hardcore-ban látod, vagy Hol nem? vagy? Itt. Jó.
Nézd, ott egy tyúk ebben. Igen, egy hülye tyúk. Szadjuk. Na akkor most Egy csaja. craftolok. Nálam van egy csomó. Nálam semennyi, de most már lesz. Van egy ágy. Van gombaragom. Kell 12 gomba? Sima. Sima, igen. Tessék. Nekem is csinálsz majd. Ez. Nem. Miért neked? He. Te ütöttél meg? Összefosom magamat. Mennyi kell? Hát mennyit tudsz? Ez mindegy. Csak valamennyit. 4-et. Adok 3-at, annyi televiszi. Jó, kösz. Szia. Na menjünk be szerintem egyelőre ide, nem? És Jó. bányászunk. Ez már tele van. Jó. De fákjánk nincs. Én viszont tudok craftolni. Mondjuk van szám. Ja, jó van. Figyeldél meg addig. Itt égettek kaját. Jó, amúgy nem baj, bárki bejöhet ide. Ah, megvan az első vendégünk. Fakardom is komolyan. Nincs más. Craftolt meg. Zárd el a bejáratot. Vagy hadolja meg én. Csak a bejáratot zárd el. Ah, Füsthetsz. Zárd el a bejáratot és kész. közben azért néz, hogy nem jön semmi. Fedezlek. Akkor már kőkarddal, ne fakarddal. Miért? Megöltem simán 2 zombit. De Skeleton? akkor is. Azért XP-re kimegyek. Majd valami 10-esebb bejáratot azért tervezek. Egy ajtót csinálj már. Most komolyan? Jó van, mindegy. Ez kell egy crafting table is. Jó lesz, és csinálom. Ennyi nem, vigyázz! Jó, az úgy. De valahogy ilyet kéne csinálni, nem? Itt Miért? én közben Nem, csinálni ne csinálj veteményest. ilyet. Majd de lehet majd veteményes, de nem most. Hát, nekem már van elképzelésem, hogy hogyan. Nekem mindenre van tudod elképzelésem. De ahhoz megvan. Most ne rakj sehol földet. Jó az ide. Hagyjad. De most megcsinálom a veteményest. Jó. Na és... Akkor ne rakjam oda azt. Pedig Mit? Mit ne rakjál közben sehol? lenne búzánk, és akkor tudnak a terneket idehozni. Jó van, én már csinálom a veteményest a helyét. Oké, én meg ott elkezdtem, látod. De ne! Hát de éppen csinálom, hogy hogyan legyen meg. Elvileg alulra is meglesedik a föld. És ezt én kihasználom. Kihasználjuk. Valahol csontváz. Lényeg az, hogy nem itt bent, szóval tök mindegy. Kell kaja? Most szerencsére. Felzabáltam magam egy gombaragúval, Enderman, ezt rohadtul utálom. akkor ne találkozz vele. Aha, be tudnak jönni. Olyan. Elég könnyen. Tessék. Ez tiéd. Nyugodtan. Tiéd. Várjál, mi? Sapka. Sisak. Ez az köz. Jó, mondjuk nekem elvértem van, de még vadászok termet majd, jó? Jó. Nincs mindenféle virágom. Tekkerség. Nincs virágom. Pedig be tudom színezni akkor.
Ó, Na, lassan jön egy kész. zombi. Mi? Jön egy zombi erre. Ne jöjjön. Van meg neki egy ne? Nem tud sehova jönni, szóval... Hot Készen tojás kell. van. Szia zombi. Rohadjál meg ott ahol. Kész Ó, veled. creeper. Nincs kész a vetemény. Csinálj egy puszi Na, most meccs. 15 föld. Nem egy sem. Várja. Már nincs mit égetni, szóval. Ezt úgy kéne, hogy ölök. Azért itt van lyuk, és akkor be tudnak esni. De nem. Add a földet. Jó van. Légy szíves. Kösz. 15 föld. Elég lesz erre. Ja. Van, nem kő. Nem nagyon kéne nekem, de van. Ott is van. Ja, most így bányászok, mert vasat kéne találni. Ó, bányászok, nyugodtan. Intézem a veteményest. Ok. Hát szóval nem lesz annyira szép, de nem is lesz csúnya. Legyen az amíg. Idegesítőek. Már a hangjuk az. Befogja már a pofáját ez a rohadt zombi. Nem kell. Kimenjek is. Kubi van. Jó, ki. Tíz. Aztán megyünk ki. Meséltjük ki akkor. Az van még 22. Azt hiszem elég lesz. Nem tudom, de Mi van? már kezd nappalodni és ott a creeper. Kezd napaladni és a creeper. Ja, szóval nem menj az ajtó közelébe. Mert Ott azt a creeper. blokkonát nem tud robbanni. De tud. Nem. Úgy tudom, tud. Úgy tudom, nem tud. Mindegy, majd írjátok meg kommentbe. Igen. Nem tud és kész, mert én tudom. Én tudom, vagy nem tud. Ja, hülye touchpadommal megint. Szórakozik velem. Egy touchpadban. Fú, olyan kapát csinálok. Csinálok gamer kapát, jó? Jó, majd. De egyébként minek a kapánál most mi a lényeg ebben? Mit Még fejlesz? biztos, hogy nem fogsz széttörni. Csak annyit? Van még magad? Van még -e? Igen, van még. Van. Akkor add ide. Kösz. Ennyi az összes? Akkor hát. Jó Nappal sok. van, gyere már ki. Megölöm a creepert meg a zombit, akik most a tyúkok mellett vannak. A tyúk mellett van. Akkor itt fogjuk a föld alatt termeszteni a búzát. Kérem? Jó, Gyertek te addig föl. öld, én nem csinálok arra. Ne Anyád, hajj egy meg. creeper. Ne hagyd meg. Anyád! Meghaltál? Nem. Majdnem. Robbangassál már. Csirke. Csirke kell. Nem lehet is. Ja. De béna vagy. Ott van egy. Hallod, de 3 creeper volt, azt ugye észreveszed? Egy volt, amit láttam. Én láttam, de most miért kötökszöl vele? Láttam, hogy sokan vannak. Nézd, itt van a nyírfa, erre. Látsz? Slenderman. Creeper ott van mögötted. Ja, hát látod. Ja, van. Akkor kell neked nyírfa, azt mondod? Aja, vágsz. Nyírfa erdőbe talán találok, de nem vagyok benne biztos.
Aha, itt nincs, a nyírfa erdőben nincs nyírfa. Nem tudom, de az első éjszaka után már úgy szar kimenni. Mert Azért már most már mobokat is találsz. Tudod, hogy értem. Erdőbe, jön meg creeper, felrobbantja. ne találkozz vele. Erdőben nem hiszem, hogy látod, miközben fát vágsz. Azért mondom, ne találkozz vele. Ilyen egyszerű. Úgy kell felfegni, hogy ne legyen észre. És sunyiba kell felfegni. A lepkének kell átszázni magadat. Úgy biztos nem lesz észre. Találtam virágot és még tyúkot. Az jó. Tudod, akkor Ja, mondjuk Van. igaz itt a nyírfa. van 38 nyilván. Oké. Elég, nem. Kezd el építeni a házat. Jó, van, nyugi meg. De nem akarod anyagod. Szeretném, ha megépítenéd. Közben vágjál te is még. Mit? Sok kell. De menni kell. Na, addig szedj homokot, jó? Én vágok fát. Menni kell. Nem mit tudom én, de volt sok. És minek szedjek homokot? Azért üvegnek. Az mi? Csak szedj homokot, jó? Abból még több kell. Jó, nem több, de... Ó, bevált a terhen, benedvesedett. Faszal. Szedjek homokot. Az kéne egy lapát is. Szerintem. Na, te kettőt is csinálok. Jó. Itt lesz majd a veteményes, ezt is valahogy szépen ki fogjuk alakítani. Vagy ki fogom. És egyébként rájöttem, Jaj. hogy a mikrofonom miért volt halk a videóban. Egy halkan beszélek. Ez egy kicsit probléma. Hát, ilyen vagyok. A második? Nem. Ez nem. Nem, második az... Várj, az mit is volt. Igen, ő le volt. Hát, a rögzítőeszköz le volt némítva. Gondolom nem értitek, de mindegy, nem is baj. Én se. Mármint, hogy a maga, amivel veszed föl, az le volt némítva. Igen, ami fölveszi. És az miért baj? Azért, mert mindegy. Azért, Az le mert van mindegy. halkítva, akkor olyan. Azt sem tudom, hogy föl lehet halkítani. Vagy hangosítani. Inkább nyugi, jó? Ezt föl lehet hangosítani? Nem tudok róla. Nem is nagyon keresgéltem. Szóval... Mindegy. Nekem is kell keresgélni, tudom, hogy hol van, az kész. A Frepsen? Nem. Nem a hangnál. De akkor Laptopon tudod, van a hang- hangot, jobb alsó sarokba tudod. De akkor nem a hangrögzítőeszköz. De ott van a hangon belül a lejátszóeszköz, rögzítőeszköz és maga a hang. Vagy akkor kell... Jó, semmi, értem. Értelek. Én vagyok a fősír. Csirkés, még van tojás. Ez így jó. 2 stack homok elég lesz? Ja. Azért meg én is szeretek. Szarna. Szedj szenet. Sok kell. Minek? Miért kell neked sok szín? Ki kell égetni talán a homokat. De az nem kell sok. Az elég fa is. Jó, de a fát ne arra pazaroljuk meg. Hát kevés lesz a nem. Az a probléma. De ez így csúnya, itt fogunk bányászni. Hát ide én a veteményes De nem itt teljesen. fogunk lakni, te majd ezt még De- hagyjad így. Ide, ez itt ilyen veteményes lesz, ide is majd egy bejáratot kell csinálnod. Oké. Van 9 tojás. Nekem van 2. Csak azt nem adom oda. Jó van. Ez rejtett helyen van. Nem fér hozzá senki. Párnád alatt. Hát nem van. Az atyám alatt.
Tök sok követ találtam. Faszom. A szenet még nem találtam. Volt ilyenkor egyedül survivor-eztem is. Találtam vasat, meg minden hülyeséget, de szerintem még nem volt. És egyszerűen nem voltam képes látni a vasatról anyat is. És nem találtam egyszerűen szeret. Érdekes volt. Ja, nagyon. Amikor találtam, akkor meg bőségesen. Gyerek, nem találtam szenet. Mit csinálsz? Felőlem. Plafon nagyítom. Ki fölből. Ja. Ezt majd megcsinálhatom én. Ez egy, Jó, majd igen, most egyelőre jó. nagyobb a plafon. Nem azt mondtam, hogy rossz. Azt mondtam, hogy én megcsinálhatom meg. Kell izé? Mi az? Tál. Van nálam. Jó, azért adok még, jó? Nem már lusta, hogy eltárolni. Ne. Jó. Értelek én. Hogy nagy már nálad foglalja a helyet, nálam így sem. Hát foglalja el. Egyébként nem mondom, mert te szoktál. Nálam van a több pár. Te craftolod, nálad van a gomba. Hát most már nincs. Még majd még szedni fogok. Igaziból biztos nem Na, ennyit, annyira mert fát jó. iratod. Nincs sok. És nem baj ez. Nálam van 64. Mert mint log, Maga a nyírfa. Nem a tölgy. akkor log. Nem a tölgy. Hát jó, hogy ennyi fához tölgyet használsz. Maga a tölgy. Hát szerinted ennyi Hát lenne a el- videó? Hát még azért, még ne. Még egy Jó. kicsit. Kicsit még egy ilyen 5 percet. Rakjunk rá. Szóval 10-18-kor legyen videó. És akkor elkezdjük utána a következő is. Na, elkezdem építeni. Na, hát a netem elment megint. Netem. Elnézést kérek ezért a kis kellemetlenségért. Nem mindig vannak ilyenek, csak nem tudom, hogy az elmúlt időben. Nem a legjobb. Ott a pók. Jó van. Na hát igen. Jó van. Hát, ja. De ugye megint említenetem. Mindegy. Kirándulva neked. De nem baj. Lényeg az, hogy vissza is jött. Nem, de. Biztos. Na, hogy ez? Csináltál valamit a házzal? Hát Azért- annyi, hogyha fölnézel a háztól fölfelé mész, akkor ott De nincs házunk. elkezdtem a házat. Alapját, csak ugye most este Ugye van. érted, hogy háztól fölfelé. Ház fölött teljesen. Körülbelül. De milyen ház? Nincs ház. Nyírfát elkezdtem tőle először az alap, amit mondtam. Igen, de azt mondod, hogy felnézek a ház fölött, de nincs házunk. Aha, Még hát nincs kéz, de most kezdtem el. Értem. Megnéztem. Van egy gombarágó. Hús amúgy.
Van hús? Van, elég. Adok, gyere ide. Most nem kell egyelőre. Ameddig van gombaragom. Most elfogyottam úgy a gombaragom. Én kimentem most lerakni a izét cseréket. Jó. Egész nyugodtan megengedem. Sőt, bíztatnak is. Jó van, visszatértem. Jogsolt. Hány szeplinged volt? 2? Cserje. Igen. Várja. Nem is tudom, várja, 7, 8, 9 azt hiszem. Ne? Majdnem eltaláltam. Körbefutottam, leraktam szké. Kész. Lerakosgattam. Szké. Ja, Szké. Ugye? lelőlem. A szké. Szeret még nem találtam. Az baj? Baj, elég nagy baj. De én nem találom. Van puskaparad? Persze. Ott? Hogy nincs. Nincs. És ide jön, ellopja a követ, nem elmegy. Egyébként nem a pofádba akartam menni, de mindegy. De a követ loptad el. Most kinek kell a kő? Ó, Olyan. pont 3x64 kövem van. Örülj neki. Hát értem. Te mondtad, hogy utálod a páratlan. páratlan számokat. Te mondtad, hogy utálod a páratlan számokat, nem? De a 64 az általában páros. Tudtommal. Mert osztható 2-vel. Nem azt mondtam. De. Hanem, hogy elloptam tőled követ, úgy mondod. Ja. És páratlan lett volna. Nem biztos. Lényeg az, hogy most nem. Most már le. Ezt el is dobom. Ingyen kő, te bányasztad. Ide egy kis föld. Most Van 49. Nem fejeztem be ezt. De ugye, de hallod, most rohadt nagy hülyeséget csinálsz. Miért? Azért, mivel a víz az mellettem van, Ez- pont a izé mellett, veteményes Ez- mellett. Benned vesedett. Benned vesedett. Jó van, elfelejtettem, hogy alatta van. Igen. Hibám, én kérek elnézést. Ki más kérne. Mondjuk te. Ott egy skeleton. Kulcs. Szia. Te most engem lő meg. Nem hülye vagy. Hadd lőjön. Jó, a gyerek játszik. Jó, menjél kifele. Zárt körül. Parti. Jó, ennyi lenne a rész szerintem, mert letelt az 5 perc is. Ja. Hát, sziasztok. Sziasztok.